Olyan jó belesimulni a te üdvözlésedbe. Most nem sietünk, most nem kapkodunk. Most nem teljesítményre megy. Végre egyszer az életben. Nem kell rohannunk. Nem kell időre valamit teljesítenünk. Nem kell semmit megoldanunk. Nincs feladat és nincs tevékenység. Nincs idegesség. Csak belehelyezkedünk a te jelenlétedbe. Csak engedjük, hogy te szeress minket. Csak élvezzük a te jelenedet. Te csöndedet. A te csöndedet. A te csöndedet, a te hatalmadat, te békédet. Uram, átadjuk magunkat neked, és nem akarunk semmit sem, csak téged, úgy, ahogy te ajándékozni szeretnéd önmagad. Előtted felmondja szolgálatát az éj. Semmit nem ér a ráció. És már nincs érzés. Csak jelenlét. Áldom téged, Uram, hogy az első énekben mondtuk. Uram, üdvözlünk téged, és ezt a szót ismételjük, ahogy az angyal mondta édesanyádnak. Milyen gyakran mondjuk, hogy üdvözlégy Mária, és milyen ritkán, hogy üdvözlégy Uram. Milyen sokszor mondjuk üdvözlégy Mária, és mennyire hiányzik a szótárból, hogy üdvözlégy Uram. Pedig minden kapcsolatfelvétel a köszönéssel kezdődik. Köszöntünk hát téged, Isten. Szeretnénk fölvenni a kapcsolatot veled.
rád bízzuk ezt az egy órát, ami történik benne. Rád bízzuk az érzéseinket, a vágyakat, az ötleteket, gondolatokat, a gondokat, a bánatokat, az örömöket, amit te adsz. Rád bízzuk egész egzisztenciális önmagunkat, Uram. Jöjj hát közel a te népedhez. Hallgass meg hát a könyörgésemet. Emelj föl minket. Vagy hajolj le. Ez legyen a te döntésed. De mindenképpen legyél a népeddel. Nostri cori, o Signore, dona la pace, dona la pace ai nostri cori, o Signore, resta qui. Resta qui insieme a noi e la pace regnerà e la pace. Rambiki
szívünk mélyén, szólj nekünk. Adj, Uram, békét, adj, Uram, békét, szívünk mélyén, adj nekünk. És maradj velünk. Jöjj közel, és maradj velünk. Így nyer békét szívünk. Így nyer békét. Adj, Uram, békét, szívünk mélyén, adj nekünk. Adj, Uram, békét, adj, Uram, békét, szívünk mélyén, adj nekünk. És maradj velünk. Jöjj közel, és maradj velünk. Így nyer békét szívünk. Így nyer békét. Uram, lásd, mennyire vágyik a szívünk a békére. Bármi fölösleges, ha ez nincs meg. És minden elviselhető, ha ez megvan. Uram, kérünk téged a külső és a belső békéért. A lélek nyugalmáért, a test pihenéséért. Nemzetek közti megbékélésért. Kérünk téged, Urunk, te úgy mondtad, nem azt a békét adod nekem, amiért a világod. Te békét más, felülről van, összetéveszthetetlenül mélyebb, összetéveszthetetlenül tartósabb. Te magad a béke fejedelme vagy. Mondjuk is minden misében, hogy a békesség legyen közöttünk, és hogy engesztelődjünk ki egymással. Uram, te vagy ez a béke, te vagy ez a kötelék, te vagy ez a kiengesztelődés. Árasz hátánk irgalmadat, árasz hátánk békességedet, árasz hátánk jóvoltodat. Ajándékozz meg minket a te békéddel. Most mindenkor, mindörökre. A lélek békéjével, test békéjével, külső békével, a belső békességgel. Jöjj el közénk, Uram, hozd el a te békédet. Thank you.
Urunk, az apostolok azt kérték tőled, hogy növeld bennük a hitet. Mi most azt kérjük tőled, növeld bennünk a békességet. Növeld bennünk a jó akaratot egymás iránt. És irányodba is. Növeld bennünk, Urunk, azt a békét, amit te tudsz megadni. Hogy békésen fogadjuk sorsunkat. Békében éljük a hétköznapjainkat. Békében éljük a kapcsolatainkat. Istenünk, kérünk téged a béke ajándékáért. Ez legyen velünk. Hiszen a béke te magad vagy. Nem véletlen mondtad, halálod után első megjelenésekor tanítványaidnak. Béke legyen veletek, békesség nektek. Nem véletlen kívántad ezt a békét. Hát add is meg. Kérjük téved, Urunk, a te mindenkor áldott szent, győzedelmes békességedet.
Ebben az énekben valami szövetségre volt szó. Én megvallom téged anyánknak. Kérjük, terjeszt fölénk palástodat, oltalmaz és óvd a népet, hogy mi áthassunk, mi dicsérhessünk, magasztalhassunk téged. Mária, vidd imáinkat fiatalé, és fiatal együtt terjeszt kérés könyörgéseinket az örök atya felé.
Mégy a közben járunk, Mária. Te, aki ott álltál a kereszt alatt. Aki számunkra megszólted az igét. Aki meglátogatta Erzsébetet, aki barlangban szültél. Te, aki kísérted fiatat a szenvedés állomásain át. Aki most sem hagyod el népet, ha nem vigyázol rá. Mária, kérünk, hogy vidd fel a fohászainkat, könyörgő kéréseinket az örök atya felé, elé. Mert a te oltalmazó két karodban csendesül el csak a lélek. Mert a te oltalmazó két karodban reált bízódik a lélek. Mert a te oltalmazó két karodban örömet talál a lélek. Mert a te oltalmazó két karodban erősséget talál a lélek. Mert a te oltalmazó két karodban annyi gyöngétség van a lélek. Mert a te oltalmazó két karodban élvezzük a békességet. Légy hát velünk, Mária, Isten anya, most, mindenkor, mindörökké. Taking delight, my calling.
Istenünk, kérünk, hogy hangod gyönyörködésre az lelkünket. Urunk, köszönjük, hogy te gyönyörködsz bennünk, és engedd meg, hogy nekünk is gyönyörűségünkre legyen. Ez az óra, ez a perc, a veled töltött pillanatok. Ez adja az élet csavát, borsát, támasztékát. Ez adja az örömet. Uram, tágíts ki szívünket az örömre. Hívd meg bennünket a veled való belsőséges örömre. Istenünk, légy velünk. Az öröm ajándéka legyen itt a szívünkben. Érints meg minket, Urunk. Érints meg a lelkünket. Érints meg mindnyájunkat. Bennünk egy végtelen szerető Isten. Urunk, milyen érdekes, amikor számunkra egy kedves emberrel vagyunk, akkor nem számít az idő, akkor mindent adunk. Csak tartson még tovább, csak el ne kelljen mennie, csak ne kapjon egy fontos telefonhívást, és jöjjön vissza leghamarabb. Olyan jó süt kérdezni a másik ember figyelmében, megajándékozó, nekünk ajándékozott szeretetében. Olyan jó süt kérdezni a szerető ember közelségében. És a tiédben? Te sokkal jobban szeretsz minket mindenkinél. Érezzük el te közelségedet, érezzük el te szeretetedet. Érzünk-e téged magadat, Uram? Te kegyelmedet most mindenkor, mindörökké. Jöjj hát közel, Isten. Áradsz reánk önmagad. Áradsz reánk kegyelmeidet. Oszd szét ajándékaidat. Minket megtaníts meg várni. Taníts meg várni és vágyakozni.
vágyakozva várni és várva vágyakozni. Utánad, Uram, hogy betölthess minket javaiddal, hogy betölthess minket házad szentségével, hogy betölthess minket erővel, hatalommal, derűvel. Légy áldott, Uram, most, mindenkor, mindörökre.
Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Üdvözlégy légy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki értünk a nehéz keresztet hordozta. Üdvözlégy légy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki a keresztet cipelte. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki a keresztfát véreddel szentelted. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, ki keresztvádat hűséggel vitted. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki keresztfádat erővel vitted. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, ki keresztfádat elkötelezetten vitted. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, ki keresztfádat szeretettel vitted. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki keresztfádat odaadóan vitted. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki keresztfádat engedelmesen vitted. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki értünk a nehéz keresztet hordoztad. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak, a Szentléleknek. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a pokol tüzétől, vidd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akik legjobban rászorulnak, itt gondolom. Oltalmad alá futunk, Istennek szent anya, könyörgésünket meg ne vedd szükségünk idején, hanem oltalmad meg minket minden veszedelemtől, mindenkor dicsőséges és áldozó. Mi asszonyok, mi közben járunk, mi szószolunk. Engeszted meg nekünk, szent fiadat.
Szent Mihály Arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen. Légy oltalmunk, és edezve kérünk, parancsoljon neki az Isten. Te pedig a mennyei seregek vezére, a sátán és a többi gonosz ellenek, kik a lelkek vesztére körüljárnak a világban. Isten elejével taszíts vissza a kározott helyére. Oh,